Hello mindenkinek, itt Boszket Gamer, és megint itt vagyunk egy kis Tank Trouble-lel. Na, most nem fog felmenni semmilyen volt, meg ilyesmi, most csak egy kis 2 perces vagy 3 perces kis Tank Trouble-okat fogok felrakni, mert nincs túl sok időm. De azért fel szeretnék valamit rakni. Tehát igen, sajnálom, most csak ilyen fajta videók lesznek a csatornán egy darabig. De ez majd megváltozik idővel. Na de akkor fókuszáljunk is erre. Akkor... Jújjaj. Jajjaj. Onnan tudtam. Igen. Nagyon jó az ellenséges tanknak. Jaj, de szép volt ez. De az ellenséges tanknak nagyon jó a esze. Hogy mondjam szépen magyarosan. Jaj, mit csinálok? Nem is. Ezt kellett megnyomnom. Hihetetlen. Na, akkor menjünk. Így. Ne, megöltem saját magam. Na. Ilyen is van. Wow. Tényleg. Oh. Ez jó lesz, ez érdekes. Óhó. Jól van. De lassan vége is a videónak. Tehát, ha tetszett, akkor lájkold. Ha szeretnél többet, akkor írd meg kommentbe, vagy iratkozz fel. Mindenkinek egy további csodálatos napot kívánok. És hello!